egyébként a jövő nem a mostani Korea, Japán időkben már megjelentek az egyik forradalmat szítani. Van néhány nap Korea, néhány nap Japán. Ez ugye ez a teteje. Ez ugye ez a teteje. Klasszikus blues írással van egy idézet felrakva. Nem tudják, hogy bluesot elolvasni. Viszont az az idegenvezetőm, az ezt tanulta, ugye ezt értelem az első két mondatot betanultam. Megyek a következő csoportra. Ez ugye ez a teteje. Hozzá mászkálni, mert ugye pihenő kell volt tulajdonképpen. Mi van? Head office.里面有钱呐。这个是什么的梦？我能卷起来，但是是不是这样我不知道。这样也有可能是讲艺术家把电